Sziasztok! Én itt Dragon Home vagyok, ez egy új csatorna, és arra gondoltam, hogy az első videómban Clash Royale-ozni fogunk. Úgyhogy egy gémet fogok menni. Reméljük, hogy sikerül 2 koronát szereznünk, mert akkor tudunk itt nyitni egyet, és nyitunk egy Silver Chestet is. Úgyhogy nézzük, menjünk is. Én szerintem lerakok ide egy Huntert, bár nem is, lerakok egy muskétást és mellé egy Hog Ridert. Még megy egy mini Pekka is. Jó, a mini Pekka azt leszedi, az nagyon erős. Ide rakok egy Knightot, hát ha leszedjük azt a nagy csontit. Meg van még ott egy muskétás is. Nem is tudom, hogy Price vagy Giant. Ó, ez erős. Jó, ott megyünk az oldalon, viszont ide kéne egy Price, vagy nem is, egy Hog Rider is jó lenne. A másik oldalra. Jó. Le is rakom. Elég erősökkel ellen vagyunk. Úgyhogy az lehet, hogy nem lesz meg, viszont egyet már sikerült leszednünk. Egy várat, úgyhogy király. Max 2 gémet megyünk. Hát ezt elvesztettük sajnos. Sokkal erősebbek voltak, volt nekik már erősebb. Ez egy ember volt? Ja nem. Ott van valami 2 pont a neve valakinek. Akkor menjünk még egyet. Jó, megvárjuk az elixírt, hogy 9-szer meg is van, és akkor ez a 2 ember így megy. Hoppá, az ott nem jó. Az nagyon erős támadás, az nem lesz meg valószínű. Jó. Ezt is vesztettük. Legalább egy koronát szerezzünk. De hát Istenem, az a csonti már. Azok a csontik. Jó, hát, de várjunk, nem lesz meg ez sem. Akkor, hát menjünk még egy gémet. Jó, az egy mini Pekka és egy Giant lesz. Sikerült belesebeznünk egy kicsit a vállukba, csak nem sokat, az a baj. Ó, király. Van arról. Nem tudom lerakni. Ezt ott a Hog Rider csak leszedi. Nem szedte le. Ne. Kell egy korona. Ne. Istenem. Ezt nem hiszem. Nem baj, lesz arról. Megvárom, hogy kijöjjön a nyíl.
tudjak nyilazni, és akkor azt leszedem azt a várat, ha lesz annyi időm. Jó, ez meg lesz. Jó, nyithatunk. Azért megpróbáljuk lehozni, vagy hát megpróbálom. Még ki tudja, lehet, hogy több kupa is meg lesz akkor. Vagy hát korona, vagy mi ez. Ide kéne raknom egy Hog Rider, csak az a baj, hogy nincs elég elixír. Igen, már megvan. Akkor le is rakom, és akkor ki tudja, még lehet leszedik. Nem sebzett annyit. Jó, akkor megvan 2 korona. Ide rakok egy Hog Rider. Ezt leszedjük, nyertünk. Jé! Na, akkor nyissuk ki a ládákat. Először is kezdem a rosszabbba, nyilván. Ez nem lesz semmi. Hát Queen, Knight és Giant. Tudod mit, ezt megveszem. Nézzük, Gold, Arrow, és egy muskétás. Nem baj, a muskétást is fejleszteni akarom. Yes, tier unlocked. Na nézzük. Van akkor Gold, Gem, Minion, Spear Goblin, Goblin, és ez egy rare lesz. Goblin húlt. Hát, nem nyitottunk újat. Sajnos. Pedig ennek örültem volna, vagy mondjuk ennek. Na nem baj. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!